Azzal, hogy a felsőoktatásba a kormány jövőre bevezetné a mindenki által fizetendő tandíjat, az az értelmiségi réteg minőségi színvonalának romlásához vezetne, hangzott el ma a késő délután megtartott tandíj ellenes demonstráción. Ezúttal a Fidelitas kecskeméti szervezete rendezte a megmozdulást a Kossuth téren, melyet tiltakoznak a tervezett intézkedés ellen. A Fidelitas kecskeméti szervezetének elnöke Bern Andrea szónoklatában azt hangoztatta, hogy már most 20%-kal kevesebb fiatal jelentkezett a felsőoktatásba, amelyből mindössze 7% írható a demográfia rovására. 13%-kal kevesebb lehetősége van Magyarországnak arra, hogy minőségi értelmiség kerüljön ki évek múltán az egyetemekről. Lévai Jánosné önkormányzati képviselő a Nők a Nemzet Jövőjéért Egyesület elnökségének nevében arra hívta fel a figyelmet, Magyarország az új gazdagok és szegények országa lett. Ha elszámoltatnák az új gazdagokat, abból lehetne fedezni többek között a tandíjakat is. Volt olyan résztvevő, aki ma még középiskolás, és bizony meggondolja, hogy jövőre jelentkezzene valamelyik felsőoktatási intézménybe, hiszen nem biztos, hogy a család anyagi helyzete megengedi számára a tandíjat. A kis létszámban demonstráló fiatalok adásunk megkezdése előtt fejezték be tiltakozásukat.